Kicsit vicces egy ilyen jelenet, de az új munkatársak számára jelenleg ez a legfontosabb feladat. Ha a híddokkolást 1 perccel korábban befejezik, az utasok 60 másodperccel korábban tudnak fel és leszállni a gépről. Már csak 29 nap van hátra az indulásig, de igazi gép nincs, így mindenki csak az adott helyzethez tud alkalmazkodni. 那我们自己就想办法用锥筒上面放2根鱼竿，然后呢测量出咱们不同机型的舱门宽度，摆在咱们机坪上进行练习。后来呢，咱们有一批机下无动力的设备进场，然后呢我们一看，正好就是就地取材吧。 A most befejezett extrém tesztrepülés során vált lehetővé a Tászingi repülőtér számára, hogy a legmagasabb működési színvonalat tudja felmutatni. Egy nemzetközi légiközlekedési csomópont esetében azonban a magas színvonal a kiinduló pont, a hatékonyság, a biztonság és a kényelem pedig a végső cél. A Tászing repülőtér metróvonal sebessége 160 km/h, kétszerese a hagyományos metróénak. 3 függőleges, 1 vízszintes, összesen 4 kifutópálya, ez egy soha korábban nem látott kihívás. Egy arc, a biztonsági és vámellenőrzésen akadálytalanul átjuthat. A terminál épületében több mint 5000 Bluetooth jeladó található minden olyan területen, ahol az utasok áthaladnak. Új repülőtér, új kapuja az országnak, új korszak. Még 3 nap, és megtörténik a stressz-teszt, ami a legnagyobb teszt az üzembe helyezés előtt. Mindenki feszülten, de fegyelmezetten készülődik. Augusztus 27-én kedden menetrend szerint elérkezett a reggeli munkába menés csúcsideje. Ebben az időpontban, ha a szerencsétlenségedre a repülőtérre menet belefutnál egy dugóba, te mit gondolnál? Mi van, ha szerencsétlenül pont ünnep vagy szabadnapba futnál bele? A Tászing repülőtér a tervezés kezdete óta foglalkozik ezzel a kérdéssel. 我们现在开始测试一下，看看我们一名旅客从现在开始到办完手续一共需要多长时间。 A pekingi metró Caiqiao állomásán lévő távolsági közvetlen check-in a Tászing repülőtér által az utasok számára kifejlesztett új szolgáltatási modell. A szimulációs utasokkal történő tesztelés éppen folyamatban van. 我这有一件行李。 A távolsági check-in pultnál az utasok előre elvégezhetnek bizonyos bejelentkezési eljárásokat, például a becsekkolást, a podgyászfeladást és a podgyász biztonsági ellenőrzését is, így elkerülhetik a tengeren túli utazással járó podgyászkezelés nehézségei. 我们会通过这个小车呢，把它推到地铁的列车上面，在机场站呢有人来接应这个，再把这个行李运送到飞机上。也就是说，从现在开始，整个的过程不需要这个旅客再干预了。 你好，先生，这是您证件，然后这是您登机牌。一共用了5分钟，5分03秒，一共是。 Liu Xiao csapatának már régi vágya, hogy az utasok utazását megkönnyítsék. 在奥运会的时候呢，我们做过一个奥运村的一个远程值机，派人员到这个奥运村去，把旅客还有这些运动员的一些行李，然后集中全都进行托运，然后呢由这个海关专门的接管车一下子拉到这个机场里面，这样对于当时的运动员来讲呢，就是非常的方便，得到了那个运动员的很大的一个好评。 De hosszú ideig kiszolgálni egy repülőteret egyáltalán nem olyan egyszerű. Csak 10 évvel később, amikor elkészült a metró Tászing repülőtéri vonala, nyílt arra lehetőség, hogy kipróbálhassák tudásukat. Mert az utasok távolsági becsekkolását támogatni, az egy szisztematikus projekt. A Tászing repülőtértől 60 km-re északra található pekingi vasúti közlekedési irányítóközpontban az üzemeltető csapat az új vonalhálózathoz való csatlakoztatásával van elfoglalva. 对对对对，不影响正常。对对对对，不影响。 Azonnali reagálási állapotban vannak azóta,
hogy a Taszing repülőtéri vonal június 15-én megkezdte üres járattal a próbaüzemét, mert a teljes pekingi vasúti közlekedési hálózatra nézve a Taszing repülőtéri vonal mutatott be először 160 km/h óránkénti sebességű városi vonatot, és ehhez nincs tapasztalat, amit felhasználhatnának. 我们分别到这个其他的城市，就是高铁去学习人家这个高速列车的运行的一个培训，确实，它的新制式和它的这个新特点，对我还有我们的这个团队成员来说，挑战蛮大的。 A 160 km/h óránkénti sebesség kétszerese a hagyományos metrókénak. A repülőtér üzembe helyezése után az utasoknak mindössze 19 percbe telik, hogy 41 kilométert utazzanak Cao-Chiaoból a Taszing repülőtérre. A földi szállításhoz képest legalább 40 percnyi időt takaríthat meg az utasoknak. 考虑到会有好多的乘客提着大量的行李、大件的行李，所以在这个座椅的布置上，我们当时是有进行详细的考虑和论证的。把这个行李箱放在它的座位前方，这样的这个整体的间隔还是很大的，这样可以保证乘客在乘坐过程中的舒适性。 Minden az utasért van. Minden apró kis részletben ott rejlik az emberközpontúság. Fél óra múlva már fel is szállhatsz a gépre. Már fel kell szállni a gépre? Ne izgulj, a repülő csak 28 nap múlva dokkol be. Ebben a pillanatban az égi út parancsnokai még mindig idegesen készülnek. 起飞报的那个时刻，应该是它那个 FDR 耦合的之后的减掉一部分，是那个时刻。 Augusztus 28-án a végéhez közeledik a 4 hónapos toronyirányító képzés. A 600 méternél alacsonyabban közlekedő légijárműveknek be kell tartaniuk a toronyirányító utasításait, hogy mikor kell leszállni, mikor kell felszállni, melyik kifutópályát foglalhatják el, illetve milyen hosszú időintervallum áll rendelkezésükre. Ezért az emberek nagyon találóan légiközlekedési rendőröknek nevezik őket. Ez a 60 toronyvezérlő az ország különböző repülőtereiről érkezett szakmai elit. Legtöbbjük több mint 10 éves toronyvezérlői tapasztalattal rendelkezik. De hogy az új repülőtér tagja lehet-e, azt több szinten kell megvizsgálni. 大型机场呢投运之后，它是4条跑道同时运行，而4条跑道里边呢有3条是平行跑道，相当于和首都机场的类似，但是另一条跑道呢是斜跑道，它是相当于是航迹是跟其他跑道有交叉的。那这种运行模式是在以前是没有的。 A Taszing repülőtér Kínában elsőként alkalmaz minden irányba használható kifutópálya konfigurációt, és a jövőbeni működés hatékonyságának és minőségének biztosítása érdekében számos szempontból világvezető technológiákat alkalmaz, például a repülőgépek földirányítását és az alacsony látótávolsági viszonyok melletti üzemeltetést. Ez egy hatalmas változás, amely olyan kihívás a toronyvezérlők számára, amire korábban szintén nem volt példa. 4 kifutópálya, 149 gurulóút, és minden üzleti részlet össze van sűrítve ezen a keresztező vonalakkal ellátott térképen. Minden vezérlőnek nagyon jól ismernie kell ezt. 咱们就画这块吧，对吧？咱就开始了啊！我把图都关了。 开航之后呢，就是不光是管制员对这个机场不熟悉，包括飞行员、地面保障人员都不熟悉，这是一个全新的这种枢纽型机场。
这种运行模式我可能是以前没有过的，所以说这个挑战呢是很大的。Az üzembe helyezés napjának közeledtével a repülőtér hardveres tesztelése is a végéhez közeledik. Ezt követően a kihívás igazából az üzemeltető soft powerje, a fedett híd csapatának kiképzése is egyre intenzívebbé vált. 行，再往我这边来带一点，那个桥头给打过去，啊，那个轮位往我这边再来一点。 Annak érdekében, hogy az új alkalmazottak mielőbb betölthessék szerepkörüket, az új repülőtér 9 tapasztalt szakmabéli profit helyezett át a fővárosi repülőtérről, akik gyakorlati bemutatókat és oktatásokat is tartottak. 咱们是要站在这个位置，比如说对接737，那有风速管的时候，咱们就一定要留出一些夹角来，对吧？比如说对接这个787的时候，一定要进行观察离发动机的距离。 Bár az egyes fedett hidak mozgási távolsága csak néhány méter, mégis ez egy nagy precíziót igénylő terület. A különböző repülőgép típusokhoz különböző számú és elrendezésű nyílások tartoznak, valamint a hidak összekapcsolásának módjai is eltérőek. Ha a művelet hibás, a 40 tonnás acélhíd közvetlenül a gépbe ütközhet, ami katasztrofális következményekkel jár. A Liebherr kezében lévő értékelő űrlapon fel van jegyezve, hogy mindenki milyen fejlődést ért el. 按照咱们大兴机场的标准，经过培训，现在的员工在单桥、双桥，包括这个380桥，包括前期都能达到这个2分钟、3分钟、5分钟的这个标准，应该是提高了20%。 10 nap elteltével ezek az új alkalmazottak szigorú bevezető értékelésen esnek át. Az előfeltétel azonban az, hogy mindegyiküknek először több mint 300 szimulált dokkolást kell végrehajtania. A kiválósághoz nem vezet rövid út, a forté a kitartásban rejlik. China Eastern Runner 709er Alpha Trip contact ground 121.6. Augusztus 29-én egy nappal közelebb kerültünk az üzembe helyezés dátumához. A mai teszteredményektől függ, hogy az irányítók betölthetik-e posztjukat a Tasing repülőtéren. A 14 főnyi irányító közül nőként egyedül Yang Na vállalja a legnagyobb kihívást. A vizsgateremben egy-egy arányban felállították a Tasing repülőtér tornyának makettjét. Yang Na-nak egy órán belül több mint 100 szimulált repülési fel- és leszállást kellett levezényelnie, valamint 3 speciális helyzetet megoldania. Ez a legnagyobb csúcsforgalom, amivel a jövőben a Tasing repülőtérnek meg kell birkóznia. 以前在首都塔台的话是一个管制员管一条跑道。 但是现在一个人会管2条跑道。 A Tasing repülőtér nyugati oldalán egyidejűleg 2 leszállópálya is üzemel majd. Ha a gép külső oldalon száll le, akkor először a terminálhoz közelebbi oldalon lévő kifutón kell átkelnie, hogy utána elérje a parkoló helyét. A keskeny kifutón az érkező és induló repülőgépek rendezett és hatékony áthaladásának irányítása mindig próbára teszi az irányító figyelmét, agyi kapacitását és koncentrációs képességét. 如果因为一个你的工作疏忽，你比如说你跑道上有架飞机，还没脱离呢，但是你就给后面那个飞机发起飞，这样的话就容易造成事故的那个可能性。那如果说你考试当中的时候，比如说航班号呼错了，或者跑道号呼错了，那么就直接不能通过。 Bár Yang Na már 15 éve van a szakmában, ez az első alkalom, hogy 2 kifutópályát egyszerre kell irányítson. 联航566拐报告，他在跑道内遇到了鸟击，然后应该需要查跑道，后面就落不了了。一会儿31拐4，您就别给我了。是的。然后我一会儿塔台指挥的飞机起飞和降落，在跑道上那种滑跑的冲程过程，速度都是比较大的。如果发生一些特情的话，给你解决的时间也会比较少，所以它的那个
难度、危险性就会大很多。如果是在跑道上，或者是跑道的上空，遇到了鸟击，有一些遗撒物撒在了跑道上，然后我就需要让场务检查跑道。 Ellenőrizd a kifutópályát, és azonnal le kell állítani a repülőgépek fel- és leszállását. A normál repülési rendre gyakorolt hatás csökkentése érdekében Yang Na mindössze 8 percet hagyott a helyszíni csapatnak az ellenőrzésre. 355座跑道，我再重复一遍，355座跑道现在可以上道检查。助理11脱离，脱离保355座场务车道。 8 perc, 45 méter széles, 3800 méter hosszú leszállópálya. Ha ezeket a fogalmakat egymás mellé tesszük, akkor mindenki érezheti, hogy milyen nyomás nehezedik ezekre a kis sárga járművekre. Szerencsére a 10 évnyi leszállópálya ellenőrzésben szerzett tapasztalatnak köszönhetően Zhang Minha-nak rendkívül éles szeme van ehhez. 常年干这活就习惯了，而且这么道面上这么干净，你有东西一眼就能看见。 Bár a beszéd könnyed, de a figyelem nem lankadhat egy szemernyit sem. Mert a kifutópályán lévő legkisebb törmelék is kiukaszthatja egy repülőgép abroncsát, vagy beszívódhat egy 150 per másodperces fordulatszámú motorba, összetörve a pengéket és súlyos balesetet okozhat. 查到看着好像很简单，但是这不就是跑道安全，就是机场的安全最底线、最基层了。青蛙杆，青蛙，青蛙晒干了呢，土面区里头跳上跑道了，跑道温度高还干。 3647 河北 3647 wind calm runway 11 left clear for takeoff. Egy órával később az utolsó szimulált repülés biztonságosan dokkolt, és a teszt véget ért. 95分通过，咱们90分合格嘛，95分就通过。 Yang Na végre megszerezte a munkaköri képesítést. 4 hét múlva pontosan felmegy a Taszing repülőtér irányító tornyába. $8000多吧，8000多。一共开了9条旅客通道，1条工作和1条机组。来，后面旅客往这边走，这边通道多，过检能快一点啊！来，往这边走。打火机带不了了啊，大爷。 2019. augusztus 30-a. Még 26 nap van hátra az üzembe helyezésig. Reggel 9 órakor megkezdődött az új repülőtér előkészülte óta a legnagyobb átfogó gyakorlat. 现在是两侧现在都是高峰期，所以这个旅客排队情况人比较多。我们这边也是现场所有通道都已经开启了。这边都有空位，这边也可以走。这就是所谓的压力测试嘛。早高峰的时候，那么多航班我都要起飞，然后那么多旅客同时都来到我们的通道，那我们通道资源我也不可能无限扩充，怎么保证我在有限的资源之内，确保安全的前提之下，更快的过检？ Sorban állás, sorban állás, sorban állás! A világ összes nagy repterének ellenőrző folyosóján kívül szinte mindenhol ez a látvány fogad minket. Hogyan tudnánk csökkenteni az utasok számára a sorban állási időt? A hazai és külföldi partnerek tapasztalataira támaszkodva a Taszing repülőtér egy sor magas hatásfokú, színvonalas ellenőrző rendszert épített ki. 闸机呢，它是分为这个1道门和2道门。那在这个第1道门呢，我们的旅客把他的这个身份证件 放在这个证件阅读器上就可以了，不用再刷这个证件卡了。 Búcsút inthetünk a papírbeszállókártyáknak. Az utasok mindössze 8-10 másodperc alatt az arcuk lehúzásával áthaladhatnak. Az információ ellenőrzése után az utasnak a személy és a podgyász szétválasztása következik. A korábbiaktól eltérően az új gép lehetővé teszi, hogy 4 utas egyszerre helyezze fel a csomagjaikat. Minden podgyászkosárban rádiófrekvenciás elektronikus címkék vannak beépítve, az utasinformáció és a podgyász így könnyen párosítható. 这个 RFID 呀，就在我们这个行李框的这个两侧，还有这个底部，框里边有这个 RFID 标签，同时对面有这个摄像头，通过这种动态的人脸比对，识别出推框这名旅客是谁，然后再和我们这个行李
做一个绑定，就实现了人包备用。 Az automatikus elkülönítő berendezéssel a biztonságos podgyászok azonnal megkülönböztethetőek lesznek a problémás podgyászoktól. A rádiófrekvenciás elektronikus címkék segítségével a biztonsági ellenőrök gyorsan elvégezhetik a problémás podgyász beazonosítását. Az okos utasbiztonsági ellenőrző rendszer biztosítja, hogy óránként 180 utas haladhasson át egyetlen folyosón. Egy órán belül a 8868 szimulációs utasnak mind át kell jutnia a biztonsági ellenőrzésen, és be kellett lépnie a várótérbe. Ez az új repülőtér biztonsági rendszer legnagyobb tesztje. Miközben Li Suezhi feszülten várt, a rendszerhiba, ami miatt a legjobban aggódott, mégiscsak megtörtént. 打着叉啊，我肯定是有问题了。这旅客在做好准备，下进新系统里入账了。 A terminál épület biztonsági ellenőrző rendszerének hibainformációi valós időben kerülnek továbbításra a vezérlőközpont és az információs központ backendjéhez. 这个问题不是出在硬件，它还是后台的一个软件开发，因为系统之间的数据交互太复杂了，在软件接口方面有一些异常。这个国内的航班现在已经过安检比较多了，我这个接口我对它进行解析。是。 Az egyes részlegek együttműködésen alapuló döntése révén perceken belül azonosították az okot, és az ITC mérnökei azonnal hozzáláttak a kód módosításához. Nyilvánvaló, hogy ez eltart egy ideig. A szimulációs utasok azonban nem tudtak tovább várni, mert hamarosan megérkezett a menetrend szerinti felszállás. Szerencsére a Taszing repülőtéren minden rendszer kettős biztosítással rendelkezik. Li Suezhi és munkatársai gyorsan átkapcsolták a biztonsági ellenőrző berendezést egy folyosós vészhelyzeti üzemmódra, és egyidejűleg irányították a szimulációs utasterelést. 那边人多了嘛，这边叫人啊，因为旅客从那边进来，他直接就能看那边，他看不了这边。待会儿如果登机前10分钟还没排到你的话，赶紧跟我们说，我们会指引走那个极客通道。 A nagy nyomás alatt sem fordult elő semmilyen fennakadás az utasoknál. 我看咱现在放行的挺快了，一个新的设备啊，一个新的技术，要是真的想使用好的话，它不可能只能单纯靠这个设备和技术才能做到最好，必须是有一个几方的配合啊，包括我们的操作人员。未来我的旅客对这个设备的认知也越来越清晰的话，我相信对这个设备的使用，包括我们旅客过检的这个服务的提升，应该还会有更大的进步。 3 perc a biztonsági ellenőrzés befejezéséig. A legtöbb repülőtérhez képest a Taszing repülőtér hatékonysága 60%-kal nőtt. Egy arc bejárja az egész repteret. Big Data, mesterséges intelligencia, 5G technológia, a Taszing repülőtér okos rendszere, ez egy remek kísérlet Kína új infrastruktúra építésében. Még 25 nap van a kezdésig. Az új kihívásokkal való találkozás lesz a Taszing repülőtér címdala szeptemberben.我大学一毕业就过来了，13年了嘛，一直在南苑，来了就干管制工作。
Még 24 nap, és Wang Yu a China United Airlines légitársasággal átkerül a Taxing repülőtérre. 联航2931，继续滑行，拐弯侧方等待。侧方等联航2931。 Kína első repülőtereként a 109 éves Nanyuan repülőtér, a kínai nemzet évszázados álmát hordozta magában a repülésről. 1949. augusztus 15-én itt született meg az új Kína első légiereje. Tavaszok múlnak és őszök jönnek, a felhők gomolyognak, majd szétfoszlanak. Az elmúlt 10 évben a kínai polgári repülésipar robbanásszerűen fejlődött. A Nanyuan repülőtér utasforgalma egyre nagyobb lett, már régóta túlterhelté vált. 联航5811，地面风200度4米，跑道36，可以起飞。200度4米36，可以起飞。 A fejlődés nehéz helyzetét a Taxing repülőtér elkészülte teljesen áttörte. Ez az Arany Főnix a középső tengelyvonalon helyezkedik el. Nem csak a hagyományok tiszteletét, a jövő iránti vágyakozást, hanem a kínai nép szeretetét is elképezi a világ felé. 24 nap múlva a Nanyuan repülőteret hivatalosan bezárják, és ezzel egy időben az új repülőteret üzembe is helyezik. Hogyan fog kezdődni ez a történelmi nyitány? Megszólalt a riasztó. A repülőtéri tűzoltóság ismét megkezdte a gyakorlatozást. Mára további 55 újonnan felvett csapattak kapott képesítést a feladatra. Azóta a Taxing repülőtér 149 tűzoltót vett fel 2000 jelentkező közül. Utolsó és legfontosabb képzés témája, hogy hogyan lehet a legrövidebb időn belül megmenteni az embereket, ha ég a repülőgép.打开一个缝，看一下烟雾，你就这样打开门。如果这个时候如果出问题了，它会哐的一下撞到那边去。明白了，明白了吧？明白。外面的消防队的话呢，它是主要以结构火灾，就比如像建筑类的火灾，那就是先控制后消灭。而针对航空器的火灾就有本质的不同了，因为它搭载了大量的旅客，我们是目标就是拯救生命嘛。先期到场的车不惜一切代价，把所有灭火器全部投入过去，然后迅速的打开逃生通道。它要求的响应速率是非常高的。 2007-ben egy Boeing 737-es leszállt a japán Okinawa repülőterén, majd a jobb hajtóműve hirtelen kigyulladt. Néhány perccel később a gép felrobbant és hatalmas tüzet okozott. A repülőtéri tűzoltóság 4,5 perccel a tűz keletkezése után érkezett meg. Szerencsére a robbanás előtti másodpercekben a személyzetet és az utasokat időben evakuálták, és mindenki életben maradt. De a gép végül 3 darabra robbant szét. Az elszenesedett roncsok figyelmeztetnek minket, a repülőtéri tűzoltásban a sebesség a határ, élet és halál között. A Nemzetközi Polgári Repülési Szervezet által kihirdetett szabványok szerint a repülőtéri tűzoltóknak 3 percen belül a helyszínre kell érkezniük. A Taxing repülőtér egyedi térbeli elrendezése azonban megnehezíti ennek a szabványnak a megvalósítását. Sokszori következtetések és mérések után a 3 tűzoltóállomás a repülőtér 4 kifutójának közepén egyenletesen elosztva lett elhelyezve, és minden tűzoltóállomást speciális tűzoltójárművek teljes készletével szerelnek fel a jövőben, azért, hogy a Taxing repülőtér bármely pontján lehessen önállóan bevetni őket anélkül, hogy átkelne bárhol egy kifutó. 常规的大门的话呢，提升速度是32到36秒。
而现在我们改成双向开后呢，它的响应时间在10秒以内。 A részleteken múlik a siker vagy a kudarc. Másodpercen belül beszállás a járműbe, aztán hagyja el az állomást. Ha 2 percen belül érkezik meg a repülőtér kifutójának tetszőleges pontjára, akkor ez olyan vészhelyzeti reakciósebesség, amelyet sok nemzetközi partner irigyel. De a hardware csak az alap, a szoftver pedig a lényeg. 3动仪准备完毕，32准备完毕，3 3准备完毕。 3台主战车用最大流量对飞机外部进行覆盖冷却，立即执行。 A repülőtéri tűzoltóknak az alapvető tűzoltási ismeretek mellett el kell sajátítaniuk a repülőgéperő, irányítás és tűzoltó rendszerek működési elveit, és el kell sajátítaniuk egy sor taktikát, amilyen például a repülőgépen történő tűzoltás és mentés, valamint a sérült repülőgépek eltávolítása. Már csak 24 nap van hátra az indulásig, és a békeidőt hamarosan felváltja a hadi állapot. Ha gyorsan akarjuk javítani a harci képességeket, akkor továbbra is növelni kell az edzések gyakoriságát és intenzitását. 各班组长分为3组，将3个科目依次开展训练。 Reggel 11:30-kor hamarosan megérkeznek a vendégek a tokiói Haneda repülőtérről. Az Akiva Hiroki által vezetett 5 fős csoport többi tagja először érkezett Kínába. 带队的他是管理层的人，平常在办公室，但剩下4个人都是在一线工作的。 Egy nemzetközi csomóponthoz még több nemzetközi együttműködésre van szükség. Kevesebb, mint 1 hónap van hátra a Taszing repülőtér hivatalos üzembe helyezéséig. A következő napokban egy speciális képzést kell elvégezniük. 一部透けて見えるよ。気のせいです。監修？全然違いますね。綺麗。A Taszing repülőtér takarító csapatából 60 ember már reggel korán összegyűlt, hogy elfoglalja a helyét. Milyen modern tapasztalatokat hoztak a japán kollégák? A tokiói Haneda nemzetközi repülőtér a világ 5. legnagyobb repülőtere. A Haneda repülőteret 5 egymást követő évben a világ legtisztább repülőterének címével díjazták a Skytrax nemzetközi légiközlekedési minősítő szervezet listáján. És Akiva Hiroki takarító csapatának köszönhető ez a világrekord. 日本羽田机场有个叫先见村子嘛，那它是做的是女神一样的那种感觉嘛，就是马桶里水可以舀出来喝的那种。真的到了日本羽田机场，你到卫生间里边真的闻不到熏人的这种味道啊，我说都是非常，确实非常干净的。首先想问大家一下，你们知不知道就是毛巾有正反面？ Törölközők hajtogatása, asztalok letörölgetése, padlófelmosás, a takarítócsapat az ilyen apróságokból tanul. Egy nemzetközi repülőtér a jövőben naponta több mint 200 000 utast fogad majd a világ minden tájáról. Ha a takarítási munkálatok elmaradnak, az az utasok többségének utazási élményét befolyásolja. A higiénia kis munka, de óriási felelősség. Az új csapat aprólékosságán múlik, hogy a világ legmagasabb szabványainak meg tudjunk felelni. Szeptember 2-án a Taszing repülőtérre újabb nap virradt tele nyüzsgéssel.
A terminál épület 4. emeletén található mozgó lépcsőnél a legtöbb belföldi utas feltétlenül elhalad. 23 nap után ezeket a terrazzó padlólapokat naponta több tízezer alkalommal tapossák, ami nagyon nehézkessé teszi a tisztántartásukat. Tisztítószer nélkül csak vizet használva tisztítják, és legalább 2 különböző érdességű párnát használnak polírozáshoz. A teljes folyamatot korlátozott időn belül kell végrehajtani.整体的亮度提高了，但这边区域没做到像这些亮度，它就减少了。Ez professzionális. Már csak 23 nap van hátra az üzembe helyezésig. Az utasok érkezése előtt a 700 000 négyzetméteres terminálépületet ki kell takarítani az utolsó kis zegzugig. Milyen meglepetéssel szolgál majd a Tashing repülőtér takarító csapata a világ minden tájáról ideérkező utasoknak? ...2019. szeptember 17-én már csak 8 nap volt hátra az üzemeltetés megkezdéséig. A Tashing repülőtéren a tesztrepülés az utolsó szakaszába lépett. A repülési zónában minden részleg versenyt fut az idővel. Ez az utolsó lehetőség mindenki számára, hogy gyakorlati műveleteket hajtson végre a repülőtér hivatalos üzembe helyezése előtt. Yao Kun, a China Aviation Oil One benzinkút csapatvezetője. Mielőtt a Tashing repülőtérre jött volna, meg sem fordult a fejében, hogy repülőgépeket tankoljon. 当时嘛没有概念飞机加油员，因为只是见过那种地面的加油站，给车加油那种的。但是说真正接触这个飞机加油之后，感觉这确实有很多的技术含量在里边。 A repülőgép tankolásához elsősorban ezt a berendezést használjuk. Csővezetékes, üzemanyagtöltő jármű. A repülőgép hatalmas méretéhez képest hogyan tudja egy kicsi és mozgékony, csővezetékes tankolóautó elvégezni a hatalmas mennyiségű üzemanyag tankolását? A titok a föld alatt rejtőzik. Ha Kína legnagyobb üzemanyag tárolóját egy szívhez hasonlítjuk, akkor a Tashing repülőtér aszfaltja alatt sűrűn egymás mellett kapillárisok vannak. Ezeknek a föld alá rejtett vezetékeknek a teljes hossza meghaladja az 50 kilométert. Közvetlenül elér 204 parkolóhelyet, és a végeken 495 töltőkút van, a legtöbb a világon. Megjött a repülő. Yao Kun csapata megkezdte az utolsó gyakorlati képzést az üzembe helyezés előtt. A fejed fölött egy méregdrága géppel, a lábad alatt gyúlékony repülőgép üzemanyaggal, a kezedben pedig egy percenként 2000 literes nagynyomású csővezetékkel, tankolóként mindig óvatosnak kell lenned.
Szeptember 18-án még 7 nap van hátra az új terminál üzembe helyezéséig. Az új terminálban már csak az utolsó folyamat van hátra, a terminál megtisztítása. A repülőtéren nincs olyan, hogy kis baj. A 700 000 négyzetméteres egybefüggő terminálépületben a biztonsági személyzetnek minden sarkot gondosan ellenőriznie kell, és el kell távolítania minden olyan elhagyott tárgyat, amely veszélyeztetheti az utasok biztonságát. A következő héten ez a gigantikus projekt pompásan fog befejeződni, a lehető legjobb állapotban várjuk az üzembe helyezést és az első utasokat. Szeptember 19-én hivatalosan is megnyílt a repülőtérre vezető gyorsforgalmi út. Szeptember 24-én az utolsó utascsoport is elment. A Nanyuan számára eljött a búcsú pillanata. Egy nap alatt 75 felés leszállással és 11.500 utas fogadóképességével ez az utolsó válasz a vizsgán, melyet a Nanyuan repülőtér adott a történelemnek. Ezzel egy időben a Tasing repülőtér az első transfergép leszállására készül. A 70 méter magas nyugati toronyban már a helyén van az irányító csapat. Yang Na elkezdte első műszakát a Tasing repülőtéren. A rámpa vezérlő csapat a helyén van, és az ASMGCS rendszerbe van kapcsolva. A madárriasztó csapat beállt az előre meghatározott pozícióba, és megvizsgálta a kifutópálya biztonságosságát. Az EOC a Tasing repülőtér üzemeltetési irányító központjában minden részleg a helyén van. Mielőtt a gép megérkezik, a helyszínelő csapatnak van még egy utolsó feladata. Tesztelni kell a kifutópálya súrlódását. 跑道它这个模组值不能低于 0.3， 低于 0.3这个规划值以后，这个道面是不适用的。开始测试。2号车收到了吗？可以测试了。1号车、2号车收到，马上进行测试。 A sebességet 95 km/h szinten tartják, szimulálva a repülőgép leszállási körülményeit. Csak kellő súrlódás mellett tud simán leszállni a gép a kifutón. Az, hogy a transfergépek biztonságosan le tudnak-e szállni, a tesztek eredményétől függ. 现在看这个测试结果，平均值是 0.67， 且任意值都没有低于 0.4 以下的，测试结果良好，可以开放使用跑道。 A Nanyuan repülőtér az első Tasingba átirányított gép az utolsó földi előkészületeket végzi. Ez egy végpont, de egyben egy új dolog kezdete is. 53动物跟着上休日海洋12。休海12良好，看动物。 100 éves Nanyuan repülőtér, integetünk és elbúcsúzunk. 联航1东洞9联系北京经济125.5，百年南苑再见了。联系北京经济125.5，百年南苑机场，我亲爱的朋友，咱们再见了。 A vízikapun áthaladva, az új repülőtér nagy ünnepséggel várja az első kereskedelmi repülőgépet. Hello, Tasing repülőtér! 2019. szeptember 25-én reggel 8 órakor
Hivatalosan is megnyitották a Tashing repülőtér új terminálépületét. Reggel 9 óra 45-kor Xi Jinping, a KKP Központi Bizottságának főtitkára, államelnök, a Központi Katonai Bizottság elnöke elindult a Cao állomásról, és a Tashing repülőtér metróvonalával a terminálhoz ment. 我宣布，北京大兴国际机场正式投运。 2019. szeptember 25-e, délelőtt 11 óra 28 perc. A Peking Tashing nemzetközi repülőtér üzembe helyezése kezdetét veszi. Minden erőfeszítést csak is a mai sikerért tettünk, csak is a világgal való örömteli találkozásért. A jövőben évente a világ minden tájáról 72 millió utas száll majd fel és le erről a fantasztikus nemzetközi repülőtérről. A Tashing repülőtér és a fővárosi repülőtér messziről visszhangozzák egymást. A Sárkány és a Főnix meghozzák egymás szerencséjét. Peking hivatalosan is a repülési kettős csomópontok új korszakába lépett. Kína gazdasága a gyors növekedés szakaszából a magas színvonalú fejlődés szakaszába lépett át. Ez a hatalmas projekt nem csak az építkezés léptékét tekintve óriási, hanem még inkább ökológiát, humanista technológiát, nyitottságot és befogadást, magas hatékonyságot és biztonságot képvisel. Ha minden részlegbe elhelyezi az emberközpontúságot, akkor a benchmarking jelentősége nagyobb lesz. 在投运的那个时候的那个劲儿是干劲儿，但是现在呢，这个劲儿呢就是学习的劲儿，去努力去学习、去创新、去看，怎么样去把服务做到更好。成功投运其实是智慧机场的万里长征的第一步，未来我们会持续的对智慧进行升级、改造、完善。我们也是不断的去寻找和突破新的这种工作方式方法。明年呢，我们就准备启用探鸟雷达这种系统。 以前可能是肉眼去观察，未来呢，变成一双雷达的眼睛，让这个飞机啊和鸟啊，真的能够和谐的共存。结合这个机场运行的实际的情况，不断的摸索各个灯型啊、各种类型照明的这种配合，让它更加的符合运行的实际需求。每天都有一个提升，来确保我们这整个运行啊会进入越来越平稳的轨道上，让每一个航班都平安的起飞。 降落。 Elérkezett a pillanat. Egy óriás projekt valóban megvalósult. Hello, nagyvilág!